Biztos vagy benne, hogy nem én vagyok a keresett személy? Nem zártam még ki ezt a lehetőséget, amíg nem nyerek ennek ellenkezőjéről bizonyosságot. De te sem zárhatod ki, hogy én vagyok az. Tudom, és gyanús is vagy. Lehetséges, hogy téged keres a csoport. Tetszik a merészséged. Amíg nem találjuk meg az illetőt, senkit nem zárhatunk ki a körből. Ez a dolog szépsége. A legjobb hackereket avatjuk be és ismertetjük meg később a metódussal. Rád is ezért esett a választásunk. Mivel még új vagy közöttünk, bizonyára sok kérdésed van. Azért hívtalak majd ide, hogy ezeket megválaszoljam. Engem leginkább az érdekelne, hogy mi az illetővel a csoport célja, ha megtaláljuk. Ez nem teljesen egyértelmű. Először tanulmányozás céljából kerestük, de már megosztottság van erről a társaságon belül. Két teljesen ellentétes, szinte vallásszerű nézet alakult ki és uralkodik. Így a 0-1-0-es csoport két ágra szakadt. Egyik águnk, akit magunk között egyeseknek hívunk, azért akarják megtalálni elsősorban, hogy védelmezzék a csoport másik ágától, a nullásoktól, akik a keresett személy feláldozásában látják a teljessé válásukat. Minden beavatottunk maga dönti el, hogy melyik ágat választja a metódus megismerése után, de nagyban befolyásolhatja a döntésében, hogy melyik ág képviselői szemelik ki és avatják be először maguk közé. Én tényleg úgy érzem, hogy rám illik a beavatásom során megismert leírás. Tehát, hogy engem keresünk. De most, hogy mondtad, hogy akár meg is halhat az illető, kezdem úgy érezni, hogy inkább te vagy az. Most mosolygok itt a maszk alatt. Ez nagyon megtisztelő. A beavatás során mindenki önmagára ismer, de mihez kiderül, hogy esetlegesen veszélyben van az élete, az ego felülkerekedik ezen elképzelésén. Egy dologban vagyunk biztosak, hogy egy ilyen ember él a Földön, és a kidolgozott metódussal, amelyet elindítottunk, meg fogjuk tudni találni. Azért ez eléggé durva, hogy a nullások meg akarják ölni. Ha ezt a beavatás előtt elmondjátok, én kimaradok az egészből. Nekem kezd ez az egész írtatlan nagy őrültségnek tűnni. Szóval egyes leszel? Az meg se forduljon a fejedben, hogy kitálsz a dologról a hatóságoknak. Egyből hülyének fognak nézni. Te is tudod, hogy a legjobbak vagyunk. A csoportnak nincs nyoma, és valódi személyünket még egymás között is ismeretlenségbe burkoljuk. Nem tervezem. Én is meg akarom találni. Így tehetek a legtöbbet. Te nullás vagy, igaz? Ha én lennék a keresett személy, képes lennél megölni. Vajon a tükörből az igazat látjuk, vagy hazudik? Önmagunkat látjuk benne, vagy a maszkot? Vajon akit keresünk nézi magát, vagy mi nézzük azt, akit keresünk? És ha megtaláljuk, dönthetünk-e életről vagy halálról úgy, hogy ne a saját életünkről vagy halálunkról döntenénk? Sok a megválaszolandó kérdés. És mi van akkor, ha tévedtek? Tehát nem egy ilyen ember van. Szerintem mindenki magára tudja illeszteni a leírást. Mint mondtam, a beavatáskor mindenki önmagában véli felfedezni a keresett talanyt. De csak a metódussal tudjuk eldönteni, hogy ki ez a személy valójában. A nagy számok törvény alapján meg kell, hogy találjuk. Remélhetőleg nem egy dzsungelbe élő benszülött. Akkor nehezebb dolgunk lesz. Most már nagyon kíváncsi vagyok erre a metódusra. Hamarosan megkapod a hozzáférést. Légy türelmes. Furcsa, de kezd zavarni az eshetőség, ha kiderül rólam, hogy nem én vagyok a keresett alany. Azt kell, hogy mondjam, ennek nagy a valószínűsége, hiszen sokan élünk a Földön. Sok ember, sok személyiség, de csak egy alany. Egy alany, aki abszolút alanya önmagának, és egyben mindennek, ami körbeveszi. Ezt nem teljesen értem. Ott van az a kép. Engem ábrázol, ahogy egy napfogyatkozást nézek. Tételezzük fel a példa kedvéért, hogy ez a világegyetemünk leegyszerűsített modellje. Látom és észlelem a napfogyatkozást, tehát egyedüli entitásként én vagyok az alany. De ha jelképesen te is besétálsz a képre, akkor már ketten nézzük az égi jelenséget. Ebben az esetben már csak az egyikünk lehet az alany. Látom és észlelem a napfogyatkozást, de róla csak feltételezni tudom, hogy ugyanazt látod és észleled, amit én.
még ha el is mondod a tapasztalataidat. És ez fordítva is igaz. Tehát ebben az esetben már csak a metódussal lehet eldönteni, ki az alany. Ha egy harmadik ember is besétál a képre... Már ketten nem lehetnek alanyok. És ez így tovább növekszik mindaddig, míg nem az összes létező emberben nem sétál. Az összes emberből is csak egyetlen egy lesz, aki látja és észli a napfogyatkozást. A többiről viszont ugyanezt, csak feltételezni tudja. Ellenben bárki elmondhatja magáról, hogy az én vagyok, de csak egyetlen esetben lesz igaz. Az alany esetében. Csak a keresett alanyunkban esik egybe a látott és észlelt kép a világegyetem jelenével, a mosttal. Az asztalon hagytam egy papírt. Kérlek, hekkeld meg az illetőt, és deríts ki róla mindent, amit lehet.